Több hónapja próbálunk téged megszerezni magunknak. Bagó Bertalan, a Vörösmarty Színház művészeti vezetője érkezett vendégségbe Sie Sándorhoz a Nyitrai utcai közösségi házba. A színész rendező több hónapja tett ígéretének tette leget a Fecsegő címmel futó S-sorozaton való részvétellel. Már 4 hónapja szeretném hívni, de mindig most a következő hónapban biztos, hogy leérek, aztán abban a hónapban sem ért rá. Aztán mondta, hogy januárban most már tényleg biztos, na akkor most szabadon kell, hogy fogjalak így. De hát egyébként is egy olyan személyiség, egyéniség, művész, aki úgy gondolom, hogy érdeklődésre tart számos, mert humorral rendelkezik, és rengeteg sok olyan dologgal, ami érdeklődésre tartott számot. Azt gondolom, hogy van mit mondani, meg van mit mondani való, meg mit bírom fizikailag, meg mit anyilag, mindenhol, addig azt mondom, hogy kecsen. Bagó Bertalannak 12. éve van mondani valója itt Székesfehérváron, a Vörösmarty Színházban. A beszélgetés során az itteni kezdetekről is szó esett. Ez már itt tényleg belegondolok, 12 éve vagyunk itt most már Szikora János és Horváth Csabával. Hát ez egy korszak, igen. Azt gondolom, és hogy elég erőteljes, azt hiszem magas színvonalú színházat csináltunk itt ebben az időszakban, és a nézők is. Hát azt hiszem, hogy szeretik, amit mi csinálunk most, mert azt látom, hogy elég színvonalas és magas értéket képviselő adásokat hozunk létre, ami nem csak azt jelenti, hogy csak egy ilyen könnyű műfaj felé billenünk, hanem vannak tartalmasabbak drámai előadásunk, és azokat is nagy kedvel nézik a nézők. Azt gondolom, ez azt jelenti, hogy nem azt számít, hogy milyen műfajú valami, hanem hogy milyen színvonalon van eljátszva. A művészeti vezető az idei évadot is értékelte, melyben a két nagy színpadi bemutatóból mind a kettőt rendezőként jegyzi. Mint mondta, ha a közönség bravózik, az azt engedi sejtetni, sikerült színvonalas előadásokat színpadra állítani. Az évad második felében pedig szintén izgalmas előadásokat láthat majd a nagy érdemű a Városi Teátrumban.